life, here's life, that's life. Sing a song of life. Every heartbeat's a miracle. Feel the rhythm growing day by day as we go. Look inside, your body's humming with a million drums that are drumming. Your lungs get ready, celebrating the joy. That's life. Here's life, here's life, that's life. Here's life, here's life, that's life. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer az élet. Az emberi test mesés története. Grafika Jean Barbeau. Zene Michel Legrand. A forgatókönyvet írta és a filmet rendezte Albert Barillet. Life, here's life, that's life. Here's life, here's life, here's life. Take the road to wonder, where the wise and the wherefores hide. Join us and discover, celebrating the joy that's life. Here's life, that's life. Here's life, here's life, that's life. That's life. Here's life, here's life, that's life. A test őrei. Menj innen, tűnés! Tűnés innen, menj innen! Amióta csak létezik az ember, mindig szembe kellett néznie a veszéllyel. De manapság már nem a nagy testű állatok az ember fő ellenségei, és nem is a kisebbek, nem. Legveszedelmesebb ellenségeink mikroszkópikus méretűek, baktériumok, vírusok, különféle mérgező anyagok. Íme néhány, amellyel meg kell küzdenünk. Ha be tudnánk jutni egy gyomorba, jó kis hurutot rittyánt etnénk. Az orron keresztül nem nagy művészet, a nátháról már nem is beszélve. Az allergiától, higgyétek el, attól eldobják magukat. És az influenza nektek semmi? Mit szólnátok egy isteni influenzához magas lázzal? Szerintem még mindig a gyomormérgezés a legjobb. Bemászunk és jól elszaporodunk. A testőrök fabatkát sem érnek. Szerencsére azért mi is itt vagyunk, a B-nyirogsejtek, a T-nyirogsejtek, leukociták, valósejtek és még sokan mások. Fehér testecskéknek neveznek bennünket. Millió és millió számra fordulunk elő az emberi testben. 200 000-szer többen, mint az egész föld népessége egyetlen testben. Mi védelmezzük a testet minden ártalmas idegen anyag ellen. Legtöbbünk a csontvelőben születik. – 15 milliárd fehér vérsejt keletkezik naponta. És az összes együtt mindössze 3 teáskanalat töltene meg. Itt jön a duci! Ezt nézd meg! Figyelj! Ideje iskolába mennetek, hogy megtanuljatok viselkedni. Valóban iskolai érettek, egyetértek. Vége a játéknak, fiúk! Álljatok 4-es csoportokba, gyorsan! Irány az iskola! Mi az az iskola? Mit fogunk ott csinálni? Játszani is lehet.
Hogy is hívják pontosan? Csecsemőmirigy, a fehér vérsejtek iskolája. Most már néhány órásak vagytok. Ideje, hogy megtanuljátok, mi lesz a dolgotok. Mi az a csecsemőmirigy és hol van? És mit csinál? Ez itt a csecsemőmirigy. Ez az a szerv, ahol a test védekező rendszere kialakul. Nagyszerű munkátok lesz. Meg kell tanulnotok különbséget tenni barát és ellenség között. Felkutatjátok és megsemmisítitek az ellenséget. Az életetek tele lesz kalandokkal. Nagyon izgalmas lesz. Igaz, hogy rövid, de izgalmas. Ne is húzzuk az időt fecsegéssel. Indulás, srácok! És most, gyerekek, szeretném, ha közelebbről is megnéznétek jövendőbeli ellenségeiteket. Jól figyeljetek, mert első látásra fel kell ismernetek őket. Ezek itt különféle vírusok. Szaporodásukhoz az emberi test sejtjeire van szükségük. Lerohanják és elpusztítják őket. Sokféle betegséget hordoznak, például influenzát, bárányhimlőt, gyermekbénulást és így tovább. Nézzétek ezeket a képeket, és meglátjátok, hogyan csinálják. Régen létezett egy betegség, a himlő, de a védőoltásoknak köszönhetően megsemmisítettük az ellenséget, mivel csapataink folyamatos készenlétben állnak. Hé, ébresztő! Így nem fogod felismerni az ellenséget. Ezek a baktériumok a védett kis zugokban szaporodnak, okozhatnak többek közt bárányhimlőt, torokgyíkot, tüdőbajt és agyhártyagyulladást. Ezek a stafilokokkuszok. Rendkívül veszélyesek, mert megtanultak ellenállni a különféle gyógyszereknek. El kell pusztítani őket irgalom nélkül. Te már megint alszol. Hogy fogod így felismerni az ellenségeinket? De vannak hasznos baktériumok is, amelyekre szüksége van a szervezetnek. Segítenek megemészteni a táplálékot, és vitaminokat állítanak elő. Őket soha nem szabad elpusztítanotok. Claire hadnagy, nem csatlakozik hozzánk egy percre? Parancsára, ezredes! Ő Claire hadnagy, a rendőri alakulat kiváló tisztje, bemutat néhány barátunknak, akik az utitársaitok lesznek. Lesz olyan eset, hogy egyenesen a véreregbe kell behatolnotok. Nekünk, limfocitáknak vagy fehérvérsejteknek ez nem esik nehezünkre, mert nagyon hajlékonyak vagyunk. Ők vérplazma barátaink, fehérjék, lipidek, vagyis vérzsírok, cukrok, ásványi-sók, vitaminok és még sokan mások. Tudnotok kell, hogy ők teszik ki vérünk mennyiségének a felét. Majdnem mindannyian testünk táplálékai. És mivel a test folyamatosan átalakul, állandóan szüksége van a különféle tápanyagokra. A vérmennyiség másik fele a sejtmotorok üzemanyagát, az oxigént szállítja. Ők a legjobb barátaink, a vörös vértestek. Tőlük kapja vörös színét a vér. Ezek pedig a vérlemezkék. Ők gyógyítják be a sebeket, és ők szabályozzák a vérkeringést. Szintén nagyon jó barátaink. Ez a sok kedves népség teljesen végtelen. Legörömtelibb feladatunk, hogy megvédjük kis barátainkat az ellenségtől. Most már értitek, hogy miért olyan fontos tudni, hogy kit kell megtámadni, és kit nem, és soha nem szabad hibázni. Ha valaki nem figyel, könnyen tévedhet, és akkor a testben vérhiány keletkezik. Úgyhogy legyetek szívesek vigyázni. Mit mondott? Hívom Péter kapitányt. Péter kapitány, jelentkezz! Szolgálatára, ezredes. Csatlakoznál hozzánk, kapitány?
Szeretném bemutatni a sejtrendőrség kiváló tagját, ifjabb Péter kapitányt. Ő mesél majd nektek a szövetségeseinkről. Talán már hallottátok az ezredestől és Claire hadnagytól, hogy a mi feladatunk az idegen testek elleni harc. Küzdünk minden illetéktelen behatoló és megszálló ellen. Mi fehérvérsejtek különböző fajtájúak lehetünk. A B-típusú nyiroksejtek antitestekkel felszerelt ejtőernyősöket dobnak le védekezésképpen, körülbelül 2000 másodpercenként. Másodpercenként 2000-et? El tudod képzelni? Ők csak egyfajta ellenség legyőzésére alkalmasak. Elnézést, kapitány, de miért csak egyfajta ellenséget képesek megsemmisíteni? Mert ők ennek az egynek a legyőzésére vannak beprogramozva. Másfajta ellenséget nem tudnak felismerni. Metrófő antitest vagyok, mit segíthetek? Magyarázd el nekik. Szívesen. Tehát mi csak is a C-típusú vírusok ellen vagyunk kiképezve, de minden területen vannak szakértőink. És amint majd látni fogjátok, sok hasonlásunk is van. Sajnálom, kedves barátaim, de nekem most mennem kell. Látogatóim jöttek, vár a munka, de nem csak munka, öröm is, mert a munka mindig öröm, ugye megértitek? Támadás! Elnézést, kapitány, mit tegyünk, ha túl sok ellenség támad, és csak egy rendőrautónk van? Nagyon jó kérdés. Először is, mi soha nem vagyunk hosszabb ideig egyedül. Azonnal jönnek a többiek, ha hívjuk őket. Másodszor ott a sejtosztódás. Már csak azt nem értem, hogy csinálják. Vannak közöttünk halálosztó T-egységek is. Nekik különleges szerepük van. Aki a T-egységhez akar csatlakozni, gondoljon arra, hogy közelharcban kell részt vennie. És ne feledje, hogy mindig tájékoztatnia kell a főhadiszállást az adott helyzetről. Ha szükség van rá, még több nagy hatótávolságú B-egységet küldenek. Ők a fehérvérsejtek kisebb hányadát képviselik. Nagyobb részét hűséges barátaink, a falósejtek adják, akik szemtől szembe harcolnak az ellenséggel, és minden habozás nélkül felfalják. Legjobb barátunk ifjabb Jumbo főhadnagy. Így van. Mi vagyunk a harci gyalogság, és nem a gyengétségünkről vagyunk híresek. Halál a betolakodókra! Gyenge gyomrúaknak nem ajánljuk, de mi nagyon élvezzük. Az emberi testben nem csak betolakodókat és ellenséges csapatokat találunk, hanem port, szennyeződést, végtermékeket és különféle mérgező anyagokat is. Falósejt egységeink legfőbb feladata, hogy megszabadítsák a testet ezektől az anyagoktól. Rendkívüli segítőtársaink a makrofág egységek. Ők tartják tisztán a környéket, eltüntetnek minden porszemcsét, vírust és baktériumot. Hát ezek aztán tényleg tisztán tartanak mindent. Jobban működnek, mint a patyolat. Én megmondtam, hogy mindent felfalnak, legyen az eleven vagy holt, ellenség vagy barát. Ők a bazofilek, az allergiát okozó anyagokra vadásznak. Kapd el! Szövetségeseink között meg kell még említenem a parányi interferonokat.
Ők szupergyors futárok, akik azonnal értesítik a szomszédot, ha egy sejtet támadás ér. Már itt is van. A sejtek időt kapnak, hogy felkészüljenek a védekezésre. Köszönjük, hogy ilyen hamar ideértél. Vírusinvázió történt. Mindenki védje magát azonnal! Mindenki a helyére! Csak egy kisebb helyi riadó, nem kell aggódni. Akár folytathatjuk is. Ahhoz, hogy hatékonyan tudjatok harcolni, tudnotok kell, hogy ki a barát és ki az ellenség. Ha bármilyen kétségetek lenne, emlékezzetek, hogy az emberi test minden sejtje hordoz egy azonosítójelet. Senki más nem viseli ezt a jelet. Mutassátok az igazolványotokat! Hé, nekem miért nincs olyan igazolványom? Mert neked nincs sejtmagod, egyébként is mindenki tudja, hogy a vörös vérsejtek jó barátok, senki nem akar megtámadni. Egyetlen jól képzett testőr agyába se fordulna meg, hogy bántson benneteket. És aki nem figyelt oda az órán? Ne félj, Dagi! Elég nagy vagy hozzá, hogy megvéd magad. Mindnyájan készen állunk, hogy megvédjünk, Hemo. Menj a dolgodra és ne félj! Jó. Hogy meg tudjátok védeni a vörös vérsejteket és a vér egyéb részeit, be kell hatolnotok a vérerekbe. De Claire hadnagy elmondta, hogy ez nagyon egyszerű. Emlékeztek? Olyan rugalmas a testünk, hogy szinte mindenen át tudjuk préselni magunkat, úgyhogy ne habozzatok. És most felteszek néhány kérdést. Mondjátok meg, mit láttok itt. Egy veszélyes vírus! És ez mi? Ez Staphylococcus. Ellenséges baktérium, megsemmisíteni! És ez? Te ott hátul mondd meg, mi ez? Hát, gondolom valami veszélyes baktérium. Nem jó a válasz. Ha figyeltél volna alvás helyett, tudnád. Megbuktál, osztályt kell ismételned. A többiek elmehetnek. Mindenkinek sok szerencsét. Ez nem igaz! Miért pont én? Mindenki viselkedjen fegyelmezetten. Készüljetek fel, áthatolunk a falon. Figyelem, jobbra egy gyanús sejt. Mit kell tennetek? Rendellenes sejthadnagy rossz indulatúnak látszik, gyorsan növekszik, daganatveszély, azonnal elpusztítani. Jó megfigyelés. Haladéktalanul megsemmisíteni. Szép munka volt, fiúk!
A rendellenes sejtek elpusztítása az egyik legfontosabb feladatunk. A mi munkánknak köszönhetően nem terjednek tovább. Itt van előttünk egy nyaki ér. Most belemegyünk. Gyertek utánam! Most a szív erei felé haladunk. Úti célunk a jobb tüdő. Mindjárt megérkezünk a szívbe, a jobb pitvarba. Kapaszkodjatok, göröngyös lesz! Mindenki megvan? Jó, akkor indulhatunk a tüdőhöz. ...37-es körzet. Itt kapjátok az első megbízást. Külön válunk, és mindenki megkezdi az őrjáratozást. Indulhattok, de tartsuk a kapcsolatot. Végre egy kis friss levegő a tüdőjáratokban. Itt a T-14-es járőr. Itt vagyok a tüdőben, a hörgők belső felületén, közvetlen kapcsolatban a külvilággal. Minden csendes hadnagy. Tartsd nyitva a szemed, nagyon veszélyes zóna. Sok nagyméretű anyag rakódik le, és figyelj a betolakodókra. Hé! Itt nincs senki, gyertek! Klassz! Gyertek! Ne féljetek semmitől! Nincs ellenség a láthatáron. Egyenesen a nyálkahártyát célozzuk meg. Csinálunk egy jó kis kétoldali tüdőgyulladást. Juhú! Ennyi az egész. Készen is vagy. Mi a csuda folyik odalent? Túl késő, barátocskám! Attól tartok, későn érkeztél. Már több milliónyian vagyunk. Azt te csak hiszed, te nagy szájú. Itt a T-14-es járőr, riadó, életveszélyes fertőzés a 37-es szektorban. Azonosítottam a vírust, a 346-os. Azonnal küldjetek erősítést! Rendben, 14-es. A fehér vérsejtek már úton vannak. Addig megpróbálom feltartóztatni őket. Mi az, Paul? Nem tűnsz túl vidámnak. Ezt a csatát nem tudjuk megnyerni, létszámfölényben vannak. Csak légy türelemmel, majd meglátjuk. Ó, ti B-limfociták vagytok, így már egészen más. Á, ezt nevezem hatékonyságnak, de még így is sokan vannak.
Nem emlékszel, mit tanultunk? Mi osztódással szaporodunk. Most láthattál egy rutin hadműveletet, 14-es. Gratulálok a remek ítélőképességedhez. Köszönöm. A fertőzést legyőztük. Látod? A test megóvása az éberségen, a gyors információáramláson, és persze az összehangolt munkán alapszik. Induljunk tovább. Még rengeteg dolgunk van. Magyar hangok. Gruber Hugo, Némedy Mari, Csőre Gábor, Hol Nándor, Rosta Sándor, Vizi György. Magyar szöveg Léner Gizella, hangmérnök Metzger Zoltán, gyártásvezető Lajtai Erzsébet, szinkronrendező Mihályfalvi Mihály, szerkesztő Szádvári Szabó Zoltán. A szinkront a Minimax megbízásából a Filmhatár Kft. Készítette.